Ne is törődjünk vele. Ez már megy? Ez már... Azon rögök, hogy a GoPro-ban mennyi anyaguk lesz, amit ezt tudnak látni. Jó, nem. Sziasztok, Bella vagyok, a Gyógyszerésztudományi Kar nagykövete. Én pedig Buci, az egyik arc. Ebben a videóban arról fogunk beszélgetni, hogy milyen kellékeket, milyen tárgyakat, milyen lakberendezési cikkeket kell magatokkal hozni a kollégiumba. Mivel jó magam abszolút nem vagyok jártas a témában, ezért hívtam segítségül Bucit. Úgyhogy ha érdekel titeket a videó, akkor tartsatok velünk! Kezdjük talán azzal, hogy miért is fontos ez a videó, hiszen sokan gondolhatják azt, hogy mi a francnak beszélünk erről, amikor tök evidens, hogy mit kell hozni egy kollégiumba. Hát gondolnánk mi, de sokaknak tényleg nem az. Ami egyébként nem is az ő hibájuk sokszor, főleg gólyáknál, illetve felsőbb éveseknél, akik először kollégisták, náluk látom, hogy előfordul. Általában nem tudják, hogy mik a lehetőségeik, például konyha terén, és ezért nem pakolnak el minden olyan fontos dolgot, amik amúgy tényleg hasznosak lennének itt. Miket szoktál, ha már így a konyhát említettük, konyhai berendezésekből, vagy konyhai eszközökből hozni, inkább így fogalmazok, mert azért nyilván nem fogok magammal hozni egy mosogatógépet. Persze. Egyébként mosogatógép az nincs sajnos sehol, bár jó ötlet, támogatnám. Mosogatójuk van mindenkinek, szóval azokhoz már lehet cuccokat hozni. Javaslom, mindenki hozzon serpenyőt magával, lábost. Ezek olyan dolgok, amikben elég sok mindent el lehet készíteni, és a legtöbb koliban van konyha. Egy pár koliban csak folyosókonyha, illetve itt a szántóban, ahol most is vagyunk, itt minden szobának van egy konyhája, szóval ezekhez érdemes beruházni. Étkészletet, tehát ilyeneket, amik ugye kényelmesek, ezeket nyilván otthonról is hozhatják. Én szoktam javasolni, hogyha már eljön koliba valaki, hogy egy sajátra ruházzanak be. És mi a helyzet a szobákkal? Tehát hogy kell elképzelni mondjuk az alvásunkhoz szükséges dolgokat? Tehát, hogy ilyen paplan, párna, vagy csak a húzatokat hozzák? Ezzel mi a helyzet? Jó kérdés. Igen, paplan és párna az körülbelül minden koliba van, sőt, minden koliba van, igen. És ahhoz hozzanak persze ágyneműt, ugye azt nem tud biztosítani a kollégium, illetve így összekötném a mosással is, mert hogy azt is ugye saját ügyileg kell megoldania mindenkinek. Ehhez nyilván érdemes hozni mindent, mert egyébként minden koliba lehet mosni, szóval ez is egy ajánlás, hogy a mosószer meg ilyenek, azokat ha hoznak, az nagyon jó, mert akkor gyakorlatilag, és ilyen is mindenhol ingyenes a mosás. És ilyenek, hogy ruhaszárító, ha már a mosásnál tartunk. Tehát az is mondjuk elég szerinted, hogyha mondjuk blokkonként hoznak egy ruhaszárítót, vagy legyen mindenkinek egy ruhaszárítója, és akkor így a folyosón sorakoznak a ruhaszárítók. Ebbe a hibába sokan beleesnek, igen. Ilyenkor szoktuk persze javasolni, hogy ha az egész blokk tud belőle élni, akkor egy ember hozzon. Ilyenkor nyilván szorgalmazzuk, hogy minél hamarabb szobatársat kerítsenek, illetve hát végtelen, a konyha végtelen, úgyhogy nekünk volt frütőzünk első évben, úgyhogy most van meleg szendvicssütőnk. Komplet Michelin csillagos étterem, mi? Hát... Étterem felszerelés. Ez is, igen, hát minél több dolgot hoz az ember, annál több mindent tud csinálni a koliba. Persze annál otthonosabb, gondolom. Igen. És a takarítás, amiről még nem beszéltünk, és talán szerintem érdemes, hogy mondjuk ilyenek, hogy seprű, porszívó, morzsaporszívó, mik vannak még mindenféle ilyen takarítási eszköz, ez is végtelen. felmosó. Persze, hát ez is lehet sorolni, de igen, seprűt és felmosót azt ajánlok mindenképp, tehát, mert hogy nincsen takarítószolgálat egyik koliba se, bár szerintem ez egyértelmű volt. Azokkal igazából el lehet lenni. Ha persze valakinek vannak ilyen egyéb vágyai, hogy porszívó, azt is lehet hozni, de hát ugye megéri. És arra gondoltam egyébként, hogyha most még az utolsó dolgot, ami így fontos egy koliban, nyilván a ruhák, könyvek, saját szórakozási tárgyak, hogy mi lenne, hogyha megnéznénk egy kollégiumi szobát, hogy mekkora hely van, amiben pakolhatnak a gólyák, vagy hát ugye akik frissen érkeznek ide, hát nyilván nem mindegy, hogy mennyi cuccot hoznak magukkal. Hogyne, ebbe van erre sokan... lehetőség? Persze. Menjünk is fel és nézzünk meg egy szobát.
Na hát itt is volnánk akkor szerény hajlékomba. Nem is takaros. Hát köszönöm szépen. Még sok minden nincsen lent, szóval itt csak a fontosabbakat tudom megmutatni. Ugye hát húzat nyilván, ebből ajánlok egyébként 2 azért, hogy lehessen cserélni, mert hogy ugye lehet mosni. Beszéltük is. Akkor megmutatnám a hűtőt, illetve hát ezek a mi maradandó ételeink, vagyis hogy elálló, igen. És ekkora így a hűtő. Ide is igazából megéri azért például otthonról fagyasztott kaját lehozni. Nem tudom, anyafőztje az mindig jó jön. Így van, így van. Megmutatom itt is a laptopokat. Ezeket is érdemes hozni, vagy ilyen kis kukát, ez is nekünk sokat segít. Van netkábel egyébként, úgyhogy tök jó a net. Sokan azt hiszik, hogy amúgy tök szar. De mindenhol jó szerintem. Biztos mindenki az Eduromból indul ki. Nem, a kábeles az tényleg jó. Inkább lányoknak szokott előfordulni, nem hogy több ruhát hoznak. Hát igen. Igen, Általában. szóval náluk előfordulhat, hogy betelik, bár egyébként nagyon sok hely van, tehát ez az én ruhaszettem. Így néz ki, ez is majdnem kitelíti, de hát azért még jó sok mindent tudnék hozni, mert még az ágyak alatt is van szekrény, úgyhogy a ruhákból amennyit csak akarnak, én azt szoktam javasolni. És a könyveket azokat... Hát igen, valahol dekoráció. Igen. Egyébként igen, sok polc van itt is, ágyak fölött is, úgyhogy nyilván ugye egy könyvtárat nem lehet lehozni sajnos. Hát nem, de ami muszáj, persze. Persze, persze. Itt van, ez is egy kicsit kisebb hely már, de én azt gondolom, hogy ha logikusan van beosztva minden elrendezve, akkor elfér ide nagyon sok minden. Ugye ide lehet, akkor itt ugye a lábasok, nekünk van egy vízforralónk is, nagyon hasznos, szmekleveshez, akár, de persze teához is. Ja, szóval ide be lehet pakolni azért elég jól. Meg ugye a mosogató, és akkor itt van, ez körülbelül mindenhol ez van, minden koliba. Ugye van, ahol egy csak folyosón, és akkor ott több, de igen, ezekhez mindenképp ajánlom, hogy hozzanak. Jó, és a nagy kukát is ti hoztátok magatoknak, vagy az alapból? De ez a nagy kuka, ez itt van. Azt hiszem minden kolinak szobának van egy nagy kukája, bár nekünk még van a fürdőben is, meg ott is ugye, úgyhogy ja, szünetet érdemes jól tartani. Akkor megnézzük a fürdőt is. Ez volna akkor. Nem tudom, nekünk például van egy ilyen aranyos szennyes kosártartó, ez tök praktikus. Jaj, ne haragudj, ráléptem a szőnyegre. Ja, nem, nyugodtan. Hát még nagyon az elején vagyunk ennek a beköltöztetésnek. De az amúgy itt is el lehet egész jól férni. Itt is van egy kukánk. Hát akkor egész jól fel van egyébként szerelve, meg tényleg tök jó, amit te is mondtál, persze, hogy nagyon praktikus, mindennek megvan a helye. Úgyhogy én javaslom, minél több cuccot hozzanak le, mert azért elég sok szobán láttam azt, hogy így kicsit szegényes. És akkor azokat fel lehet dobni azért egy dekorációk. Persze, azért az kicsit otthonosabban hát teszi. hogyne. Abszolút. Na, menjünk is Menjünk akkor még egy szobát megígért nekünk Buci, hogy megmutat, bizony. Szóval vessünk egy pillantást arra is. Na itt is vagyunk akkor egy standard üres szobába, mert hogy ez igazából egy alapszoba, nagyjából az összes koliba, csak valamelyikben 3 ággyal, és gyakorlatilag ugyanannyi hely van egyébként itt is, azt kell, hogy elmondjam, tehát ide még több dekorációt is lehet, mert sőt, szőnyeg, valaki szőnyeget is szokott. Aha. Te, neked mi lenne az a 3 dolog, amit elhoznál magaddal a koliba? Mint hogy ugye nem voltál még kolis? Nem, soha. Akkor. Hát a szőnyeget egyébként, hogy mondod, azt mindenképpen, mert mi lenne a top 3? Szőnyeg. A szőnyeg az mindenképpen, mert én például nem bírnám elviselni, hogy egy ilyen, ez laminált padló, nem? Tehát egy ilyen olyasmi gumis valamin így mászkáljak, tehát az embernek mégis nekem mindig annyira egy otthonos hangulatot áraszt egy jó kis szőnyeg, azt mindenképpen, hát talán hoznék tévét. Na, ez szoktak egyébként tévét hozni? Igen, egyébként szoktak. Valaki egyébként ezt használja rá, ismerek is olyat, aki például az Xbox-át is lehozta. Ez szerintem tök jó, hogy TV, Xbox és simán lehet itt játszogatni. Egy igazi gamer. Persze, net is van hozzá, úgyhogy ilyeneket is lehet.
A Szóval ez jó másik, ötlet. és hát a harmadik, azok biztos ilyen dekortárgyak lennének. Most nem tudok kiemelni egyet-egyet, Á, de biztos, igen, ez hogy is jó hoznék ötlet. valamilyen kis fényfűzéreket, kis Igen, műnövény, pont. mert nálam a cserepes Az igazi növények nem. általában meg szoktak halni, úgyhogy... Nálunk tavaly voltak, és hát az én fikuszom az túlélt fél évet. De most már otthon van, anya kezelgeti, remélem. És a másik, amit még így meg akartam kérdezni, és talán sok embert érdekel, hogy mi kell ahhoz, hogy egy olyan szobába menjenek, amiben te vagy? Barátnőddel, vagy a barátjukkal esetleg, vagy páros ehhez, szoba, ehhez igen. mit kell menni? Van egy csomó koliba van páros szoba, a Jakab hegyében biztos. A Bossziba is azt hiszem van, mert egyik ismerősöm úgy Szerintem volt ott benne. is. Hát ez nem kell más, mint hogy legyen párod. Igazából azért szeretjük pároknak kiadni, mert ők, tehát valószínűleg nem vesznek össze, mert fiú-lánynak nem szoktuk, illetve nekik sokkal kényelmesebb, hogyha nincsen más szobatársuk, szóval így vadászni szoktuk a párokat, de az a tapasztalatom, hogy egyre többen jönnek így, ilyen kis romiba. És ez egyébként árban különbözik attól, mint egy standard szoba, vagy ugyanazt az árat ez kell? ugyanaz, mindenkoriban ugyanaz, szóval nincsenek ugye a szobák között prioritások, maximum ugye a kollégiumok között. Tehát akkor kvázi, mintha egy albérletbe laknátok. Hát, Nagyjából. lehet hozzá hasonlítani, igen. Igen, tehát az egy kis együttélésnek a túlzással, kis túlzással. kezdés. Ez lett volna tehát a kis videónk arról, hogy mit érdemes hoznotok a kollégiumba. Ezúton is szeretném megköszönni neked, Buci, hogy segítettél. Hát ne hülyéskedj, nagyon szívesen. Hogyha bármi kérdésük van a gólyáknak, akkor esetleg a kommenten túl neked is. Oda nyugodtan kérdések, minden nap fel leszek, válaszolok, mert biztos valamit kihagytam. És hát, ha tetszett a videó, akkor kövessetek be minket mindenhol, Lájkoljatok minket! és sziasztok! Sziasztok!